Hibátlan teljesítménnyel szerezte meg a győzelmet a Magyar Kupában a nyíregyházi gárda. A budapesti döntőre 8 csapat nevezett. Erdősné Balog Erika együttese a csoportmeccsek során a Nagykanizsi és a fővárosi Halasi Olivér SC ellen 2-0-ra győzött, a Tatabányát pedig 2-1-re múlta felül a címvédő. A fináléban a szerbiai Kikinda ellen 3-0-ra nyertek a nyíregyháziak, 26. alkalommal megszerezve ezzel a Magyar Kupát. Ezt vártuk, habár a döntőn én úgy gondolom, hogy olyan motiváltan és olyan agresszíven kezdték a játékot a fiúk, hogy gyakorlatilag esélyt nem adtak a Kikindának. Éreztem végig az erőt a csapatban. A második szett ott egy kicsit izgalmasabb volt a végjátékban. 22-20-ról fordítottunk, de mondom, végig éreztem, hogy azon a napon nem lehet más a győztes, csak mi Nyíregyháza. Vitéz Gábor januárban tért vissza a pályára, így a finálé után már 16. alkalommal emelhette magasba a Magyar Kupát a nyíregyházi csapat kapitánya. A csapatokat már régóta ismertük, igazából nekünk volt egy gyengébb etapunk itt össze, sok hiányzással, munkai elfoglaltságokkal, tehát magunknak tettük nehezebbé ezt a Magyar Kupát, de elég jól sikerült a januári felkészülésünk. Sokan is voltunk edzésen, és gyakorlatilag nekem nagy meglepetésre elég sima lett a főleg a döntő. Nagyon jó volt szerintem a blokk munkánk, tehát azzal gyakorlatilag a szenf csapatot azonnal megfogtuk. 27-re vezettünk az első szedbe, abból körülbelül 10 blokkunk volt, és támadójátékban voltak pontatlanságaink, de ez gyakorlatilag a nem azt mondom, hogy rutin hiánya, mert nem vagyunk rutintalanok, de inkább a gyakorlás hiánya volt, ami hosszú hónapokban elmaradt, vagy nem olyan szinten lett a hiányzások miatt. Itt inkább azt lehetett mondani, hogy nagyon hullámzó volt egyes játékosoknak a teljesítménye. A következő hetekben a bajnokság felsőházi rájátszására koncentrálnak a nyíregyháziak, akik a Kikinda, a Tatabányi és a Vász társaságában várják a folytatást. Március végén Kikindára utazunk, ott az első 4 csapatból nekünk 2 vereségünk van, mert 3-2-re a Váctól, illetve 3-0-ra a Kikindáról az alapszakaszba kikaptunk, de ott akkor nem volt teljes a létszám. Hál' Istennek januártól teljes létszámmal és maximális erőbedobással készülünk. Nagyon motiváltak a fiúk, és mindenféleképpen azon vagyunk, hogy május elején Nyíregyházán újra bajnokok lehessünk. A tervek szerint májusban a Bemiskola csarnokában rendezik majd az ülőröplabda bajnokság utolsó fordulóját.